Sziasztok! A mai videóban egy kisebb bevásárlást fogok nektek tartani. Igen, 121 kék pénzem van és 10.000 Jorvik shillingem. És elmondanám, hogy miért nem tudtam videózni, mert az unokatestvéremnél voltam. Tegnap ő nálunk volt, azelőtt nálunk aludt, azelőtt én voltam náluk, és náluk aludtam. Igen, és ezért nem tudtam videózni, hétfőn pedig nem értünk rá. És ma került most rá sor, hát nem tudom, hogy hány óra. 20 óra 22. És pillanat, és jövök. Na, már is itt vagyok. Igen, még ott van. Jaj, az nem már. Eltűnt. Ó. De mindegy, most itt van. Pillanat, csak írtak. Telefonom. Itt vagyok. Jorvik bevásárlóközpont. Ahogy már mondtam, kék cuccokat szeretnék venni. Amennyi most van, hát őszintén megmondom, nem sok. Van egy ilyen. És van egy ilyen. Szóval ez nem sok, de először kezdjünk az embernél. A gotya kell, meg őszintén mondom, kell haj. Szóval arra is spórolok. Ez tök jól áll, csak legalacsonyabb ár. Igen, és gotya kéne nekem. Egy kicsit ilyen bordósabb. Ami az én hozzám illik most így ehhez. Hát szerintem azért ez tökéletes lesz. Vagy ez mennyi? Hát nem tudom, most nem abból fizetek. Ez egyelőre így jó. Kesztyűt nem kell cserélni. Oké, kell egy kalap. És szevasz. Szerintem ez megfelelő lesz. De mi van oda? Orgó... Mindegy, hagyjuk. Így jönni. Ez a pénzem megmarad már a izére. Akkor nézzük is a lóra.
Nézzek azért egy pulcsit, mert ez nem valami fényes. Nem illik most így. Kell pulcsi, ugye? És piros. Legalacsonyabb. SC-ben. Hát azért még megnézem, hogy mik vannak. Hát ennél még mindig jobb. De most nem költök erre. Menjünk a lovas cucchoz. Cuci-mucihoz. Nem piros kéne. Legalacsonyabb. Piros. Ez, hát van még ilyen, de ez nem. Nézzünk nyerget is. Hát ehhez szerintem ez illik, és ez. Jó van, akkor legyen ez a szett. És akkor van itt ez így. Neki. És akkor már csak hajja kell. Mehetünk haza. Hát azért hamarabb megcsináltuk. Megcsináltam legalábbis. Na, hát... Upsi. Szerintetek ez így illik? Mert hogy a pulcsi ez nem nagyon illik, de igazából szerintem jó. Nem is az a lényeg, hogy jól nézzen ki az ember, csak legyen valami felszerelése. Igazából erre a lóra most ez lesz így az felszerelés. Mert ugye én általában hát megnézem a másikat, de viszont lehet, hogy itt több sminket találok. Nem tudom. Egyelőre átszadok addig a másikba, most ló nélkül megyek. Tök jó, mert nemrég vettem új hajat, de mindegy. Hát jó, akkor ez itt így felejtős, de megnézem a sminket. Hát itt van ilyen, hát én úgy őszintén, hát tudom,
Hát szerintem ez jobban illik, de viszont ez annyira így menő. Hát, jó legyen ez. És akkor átmegyünk ott megvenni ezt a hajat. Igen, itt vannak ilyen úristen hajak. Ez tök menő lenne, csak hogyha kilátszana a kobakból egyáltalán valami, na az jó lenne. Most ezt veszem. Így. Na, meg vagyok elégedve. Igen. Hát azért megnézek valamit a bevásárlóközpontban. Hát, mert ez a pulcsi nem annyira illik. De őszintén mondva nem is rossz, de horgonyos sapka. Igazából maradjon ez, hát nem akarok annyit variálni. Hát igen, mondhatom, jól bevásároltam. Jó is lett. Hát ennyi lett volna ez a mai videó. Sziasztok!